Sziasztok, Papp Gergő vagyok, és biztosan pontosan tudjátok már, hogy folyamatosan a hosszú élet lehetséges okait firtatom, nyomozom, kutatom. Létezik 5 olyan hely a világon, ahol valamiért átlagon felül hosszú ideig élnek az emberek. Szardíniát és Ikáriát már feltérképeztük, ezúttal a kosztarikai emberek szokásaira vagyok kíváncsi. Ők hogyan élnek, mitől olyan boldogok, mitől élnek esetleg hosszabban. Szia Iris! Szia Gergő! Hola, ¿qué tal? Pura vida! Pura vida? Azt kell mondani nálatok? Igen, örülök, hogy itt vagy. Minden jó. Ez jelenti, ugye? Ez. Nagyon jó a kis Kosztarikád, jól megcsináltad magadnak. Köszönöm szépen. Itt a Gödi Dunaparton. Mivel indul a nap? Hát kávé, természetesen. Kosztarika kávé. Igen. Egész nap? Muszáj. Meghívok egy csorreador kávé. Csorreador? Ez az, amit mi zoknis kávénak hívjuk? Nem. Gyere, akkor kérek egy csorreadort. Egész nap aztán óránként kell inni kávét. Legalább 5-ig. 5-ig csak. Na jó, hát kíváncsi, hogy ez hogy készül. A langyos csak egy. A langyos az a gyenge, ugye nálad? Bocs. Ne, nagyon jó. És lenne forró víz. Lásan kell. És nincs probléma aztán az alvással? Nincs. Megszoktunk. Egész kiskorban isszák már, ugye? Szerintem már 5 éves voltam. Persze, kicsi kávé, sok víz, de... Jó program, de nem túl gyors. De az élet lassan kell menni. Ezt is lassan. Fontos, hogy közben tudjuk beszélni, miről van szó, mi újság a életed, és amikor kész, láthatom, hogy szívesen hallom téged. Nagyon jó, hogy mindig vidámak vagytok. Mert minden pura vida. Pura vida. Kosztarikával kapcsolatban az nagyon fontos tudnivaló, ugyebár, hogy egy nap 12 órán keresztül tart, és 12 órán keresztül éjszaka van. Nincsenek nagy meglepetések. Max néha egy kis eső? Állandóan. Mondjuk fél év esik az eső, fél év száraz. És miért mosolyogtok folyton? Nem tudom. Szerintem valami a kávéban. Valami a kávéban? Na akkor azonnal kérek. Én tudom, hogy nagyon fontos a család. Hogy oldod meg itt a család hiányát? A férje család, már a családom is. Aztán állandóan próbálok belük lenni is. Beszélünk egy kicsit minden nap. Mi a legnagyobb különbség a magyar és a kosztarikai emberek között? Nekünk a család mindig segít, ha van valami. Ha nem tud pénzt adni, imádkozunk egymást. Vagy mondjuk, hogy megoldjuk valahogy. Nem kell mérgesség lenni, mint ahol, hanem viccelünk egy kicsit, és menjünk tovább. Ha van valaki, szeretjük, nagyon ez közel van. Férje, anyja, nagymamát, testvéred, barátai, mindegy. Fontos, hogy egy óriási ölelés. A te családodban is sokáig élnek az emberek, ugye? Nagymamám 91 éves meghalt, a másik nagymamám még él, ez tökéletesen áll, 89 éves. 89 éves, és jó egészségnek örvend. Igen. És mindig boldog. Mindig nagyon okos. Se volt egyszerű az életük, viszont mindig volt nagy család. Azért mindig van valaki, aki lehet pickálni. Érzed, hogy nem vagy egyedül. Nagymamám sose van egyedül. Fontos a társasági élet, ugye? Tehát az, hogy beszélgess a szomszédokkal is, jó viszonyt ápolsz. Ha például nagyon egyedül éreztem otthon, akkor átmegyek, viszek egy kekszed, és csak így jó esik magamnak, hogy otthon érzem magam. Már ismerem mindenki ilyet a környéken. Hát akkor menjünk szomszédolni egy kicsit, nem? Barátkozni. Nálunk van ilyen banán és narancs mindenhol. És itt annyira sok alma van. Kezdi csókolom. Ja, itt személy, a ninim. A nagynéni. Mi az, amit esetleg Iris-től megfigyelt így az elmúlt években? Tanulni is tanultam sokat, de ő inkább engem fiatallá akart tenni. Öltözzek, fülbevalót, nehogy elfelejtsd felvenni, menjünk sétálni, ne ülj annyit. Jó, hogy itt mindig táncolni akar. Na, azt tudom. Ezt tartja ilyen frissen. Gyakran főzöl? Igen, gyakran. Ez az igazi kosztarikai fekete bab? Igen. Rizs és bab, és mellette bármi. Állandóan eszünk banán, sült banán.
Jó a szalonna? Alakulgat? Nem lesz baj? Nem kapunk ki? Nem. Hogy te itthon táncikálsz vadidegen magyar férfiakkal? Főzés közben érdemes táncra penderülni. Egyrészt jó kedvet csinál, másrészt slankít. És feldobja a napot. Vagy a munkahelyen is. Vagy dolgozol. Este está rico. Nagyon kíváncsi vagyok erre a sült banános guacamole-ra. Jó. Jelen pillanatban ez egy igazi, tipikus kosztarikai tányér. Kérsz még egy pici kávét? Ja, persze, és kávét, ugye? Mindenhez, minden percben folyton kávét? Ebédhez is kávé? Mondjuk Magyarországon ugyanezt meg akarnánk csinálni, mivel lehetne? A lényeg, hogy boldog leszel, amit teszel. Ha boldog vagy, ha szalonnával leszel, az szalonna kell lenni. Csak szalonna, hogy hát, csak szalonna. Ha banán van, csak banán van. És kezdejétől örülünk. Ez egy fontos része a napnak, pontosabban a nap zárásának, csak úgy, mint Iriszéknél Kosztarikán, összegyűlik a család és egy közös nagy naplemente nézésbe fognak. Úgyhogy most végre van alkalma megkérdezni Dávidot, a legilletékesebbet, hogy ő mit csípett el ebből az egész kosztarikai életérzésből, neki mi a pura vida? Az biztos, hogy az én családom az közelebb került egymáshoz azáltal, hogy ő itt van. Tényleg? Uh-huh. Akkor ezt lehet tanulni ezek szerint. Kell vele munkát fektetni, de egyébként. De nekik természetesen jön kicsit megélni a pillanatot. Na, ezt például átvehetnénk. Nem, mi magyarok? Mindenki. Sok minden van, amit még átvehetnénk. Csendben megélni a pillanatot, csak megüldögél, de szépen ízik egyébként ott a fa mögött a nap. Örülni mindig annak, ami éppen megadatik. Folytatjuk egyébként természetesen továbbra is a feltérképezést. Tartsatok velünk, hogyha meg akarjátok tudni, hogy hol, miért élnek hosszan az emberek. Folytatjuk.